4 perc telt el a mérkőzésből. Tóth Miklós szabadrúgása veszélyesnek tűnik. Nem tudják visszafejelni, aztán mégis lecsúszott a labda. Az ismétlés viszont nem rossz. Balassa, Tóth Miklós lecsúszott. Vancsa. Szép. Vancsa szólózott egy kicsit, amíg meg nem unták a zöld-fehérek. És az előre vágott labdára Takács rajtolhat akár. Jól veszi át, most a lövés, király! Az első nagy gólhelyzet a mérkőzésen. 18. perc. A jobblábas Vancsa és a ballábas Tóth Norbert a labda mögött. Inkább Vancsának áll az zászló. Ívelés, nem, kapura megy az, és kis hiány jó is lett. A 20. percben járunk. Inkább a videóton irányított az utóbbi percekben Schindler. Nagy hiba, nagy könnyelműség, és lövőhelyzet bíró. Király Ernő lőtt kapura. 23. perc. Tény, hogy Korsós ballábas, és hogy nagyot tud rúgni. Meglátjuk, megteszi el most. Igen, bizony jó volt az, Király véd. Korsós fordulhat. És nagyon gyors Korsós. De milyen gyors. El is lövi, Király. Szép egyéni akció. Husváth lövőhelyzetben. Bíró kicsit kényelmesen vetődött. 7. perc a második félidőben. Makricki vágta ki. Fehér rosszul vette le. Viszont jól lövi vissza. És egy lövőhelyzet, egyből bíró, szépen fogja Varsányi lövését. 10 perce játszanak a második félidőben, Tóth Miklós. Husvárnak még jó lehet, jó is, bizony, bíró, hoppá! Nem volt még benn. Balassa felé a keresztlabda, Tóth Norbert volt akadály előtte, de Balassa remekül teszi tovább. Varsányinak kellett kikanyarodnia egy kicsit, többen jönnek a második hullámban. És végül Kovács lőheti. Még mindig ott van a gólhelyzet. Balassa. Gól. Bizony gól volt. Átlyukasztotta a hálót a lövés, hiába reklamálnak a fehérváriak. Csak hogy Piller közben már valamit mutat. Lehet, hogy csupán azt, hogy benn van, és most megkonzultálja a partjelzőjével. A fehérváriak azt mutatják, hogy hát nincs itt lyuk, kérem, hol ment volna ez át. Piller is megnézi. Innen úgy tűnt, hogy valóban gól volt. Piller elküldi most a többieket. És még mindig a partjelzőjével konzultál. Kirúgást ítél végül a játékvezető. Hát ebből még komoly viták lesznek, az egészen biztos. Vancsa. Horváth. Korsós. Remek passz volt, és Horváth Attila nyargalhat. Egyedül viszi még Horváth, el is lövi, óriásit véd Király. 44. perc. Hosszas rendezgetés, és végül a szabadrúgás. Remek fejes volt Negrau. Makricki óriási lendülettel jött Baumgartner. Nagy hiba, saját kapu felé egy Vancsa lövés. Husváth. Elvállalja, még szép lövés volt.